maguknak egy történetet Tyukicáról? Nem. Illetve nem is Tyukicáról, hanem Tyikuricáról. Vagyis nem is Tyikuricáról, hanem Tyikurika. Tyikurika, nem ír. Tehát szeretnék mesélni maguknak egy történetet. Tehát szeretnék mesélni maguknak egy történetet. Tudják, az a szál, és mindig elfelejtem a nevét. Meséltem volna maguknak egy történetet, hogyha nem felejtettem volna a nevét. Tyikurikáról. Hallottam egy ilyen kifejezést. Ragadd meg a pillanatot. Könnyű mondani. Csinálni nehezebb. Szerintem ez egy értelmetlen kifejezés, de tényleg nem lehet olyanra pusztítani, ami lehetetlen. Teljes magabiztossággal állíthatom ezt, mert én kipróbáltam magamon, itt kapkodtam a pillanat után, de nem tudtam megfogni, csak eltörtem az órámat. Most már tudom, hogy ez lehetetlen. Nem lehet megragadni a kort sem, mert az is egy pillanat, csak hosszabb. Teljesen más dolog, ha azt mondjuk, rögzítsétek, ami ebben a pillanatban történik. Ez egészen más dolog. Például 1, 2, 3. Semmi nem történik. Rögzítettem a pillanatot, amelyben nem történt semmi. Elmeséltem ezt a Dorotthynak, nagyon megtetszett neki az eredményt, amelyen rögzíteni lehet fogunk eseményeit. Elfoglalatosság közben ért az Dorotthy sportot is. Kérjük, ne tévesszük szem elő, hogy a Mozart eltalálója megint csak én volt. Megint én! Mindenütt én! Repülni is tudok! Erről már nem fogok beszélni. Úgyse hívni el senki. Kettő, 3, 4, 5,
Egy alacsony ember azt mondta. Mindent megtennék, csak egy picivel magasabb lehessen. Alig, hogy kimondja, hogy látja, hogy ott áll előtte egy varázslónő. Hú! Na? Mondja a varázslónő. Na? Az alacsony ember csak áll és néz. A varázslónő eltűnt. Az alacsony ember sírva fakadt és rángi kezdte a földét. Előbb a kezén vette le a körnöt, aztán a lábat. Olvasó, gondolj bele ebbe az állatmesébe, és rosszul fogod érezni magad. Szerova festő elment az Obvodnyi csatornához. Mire ment oda? Hogy gumit vegyen. Mire neki a gumi? Hogy gumiszalagot csináljon. Minek neki a gumiszalag? Hogy húzigassa. Na, mi van még? Az van, mikor Szerova festő elrontotta az óráját. Jól járt az órája, ő megfogta és elrontotta. Mi van még? Nincs más. Semmi, ez minden. És te tudod fel a faszos pofádat mindent, amiben nem kéne. Isten. Élt egyszer egy öreg asszony. Élt. Élt. És megégett a kályhában. Jó helyen van ott. Legalábbis Szerova festő így okoskodott. Írnék még, de hirtelen eltűnt valahol a tintatán. Kedves Nikan Andrejevics! Megkaptam a leveledet, és rögtön rájöttem, hogy tőled jött. Először arra gondoltam, hogy nem tőled jött, de amikor kinyitottam, azonnal rájöttem, hogy tőled jött. Én pedig arra gondoltam, hogy nem is tőled. Nagyon örülök, hogy már régen megnősültél. Mert amikor az ember elveszi feleségül azt, akit el akar venni feleségül, akkor az annyit jelent, hogy elérte, amit akar. Hát én nagyon örülök, hogy megnősültél. Meg amikor az ember elveszi feleségül azt, akit el akart menni feleségül, az azt jelenti, hogy elérte, amit akar. Tegnap megkaptam a leveledet, és rögtön rájöttem, hogy tőled jött. Aztán arra gondoltam, hogy úgy tűnik mégsem tőled, de aztán kinyitottam és láttam, hogy kurva. Tőled jött. Nagyon jól tetted, hogy írtál nekem. Eleinte nem írtál, aztán egyszerre csak írtál. Már korábban, azelőtt, hogy egy ideig nem írtál, mégis írtál. Én azonnal, amikor megkaptam a leveledet, azonnal arra gondoltam, hogy tőled jött. És aztán nagyon örülök, hogy már megnősültél. Mert különben, ha az ember elhatározza, hogy megnősül, akkor ha törik, ha szakad, meg kell nősülnie. Hát éppen ezért örülök annyira annak, hogy pont azt vetted el feleségül, akit el is akartál venni feleségül. És nagyon jól tetted, hogy írtál nekem. Nagyon megörültem, amikor megláttam a leveledet, és azonnal arra gondoltam, hogy tőled lesz. Igaz, miközben felbontottam, átsuhant a fejemen a gondolat, hogy talán nem tőled jött. De aztán mégis arra jutottam, hogy tőled jött. Köszönöm neked, hogy írtál. Köszönöm neked ezt, és nagyon örülök, hogy már megnősültél. Talán nem is családos kérdés, miért örülök annyira annak, hogy jól vagy, de nyomban megmondhatom, hogy azért örülök annyira annak, hogy jól vagy, Mert megnősültél, és azt vetted el feleségül, akit el is akartál venni feleségül. És tudod, ez nagyszerű, az ember pont azt veszi el feleségül, akit el is akar
akart venni feleségül. Hát akkor pont azt érj el, amit akartál. Éppen ezért örülök annyira annak, hogy megnősültél, és annak is örülök, hogy levelet írtál nekem. Még csak a boríték láttam távolról, azt gondoltam, hogy tőled jött a levél, de amikor kinyitottam, arra gondoltam. Na és ha nem tőled jött? Aztán arra gondoltam, nem, persze, hogy tőled jött. Eközben már bontogatom is a leveledet, és eközben arra gondolok, vajon tőled jött, vagy nem tőled. Tőled jött, vagy nem tőled? Na, de ahogy már kinyitottam, látom, hogy tőled. Nagyon megörültem, és elhatároztam, hogy levelet írok neked. Sok mindent kellene elmondom, de nincs rá időm. Amit tudtam, megírtam neked ebben a levélben. A többiről majd Később. írok. Hát tényleg, egyáltalán nincs idő. Jó, hogy legalább te írtál nekem levelet. Most már tudom, hogy régen megnősült. Már az előző leveleidből is tudtam, hogy megnősült. De most már látom, hogy Tényleg, valóban megnősültél. nagyon örülök. Hogy? Megnősültél, És? levelet írtál nekem. Ahogy megláttam a leveledet, Rögtön arra gondoltam, hogy megint megnősültél. na, Gondoltam, jól van, jó ez. így, hogy Megint megnősültél. És megírtad nekem ezt Egy. levélben. Most! Akkor írd meg! Ki az új. És Hogy történt? Mindez. add át üdvözletemet az új feleségednek. Egy ember még hívő volt, amikor lefeküdt aludni. De hitetlenül ébredt. Szerencsére a szobájában volt egy 10-es rendszerű kórházi mérnök. És ez az ember minden reggel és este megszokta magát. Előző este, amikor lefeküdt aludni, látta, hogy 4 pont 25. Másnap reggel, amikor hitetlenül ébredt, látta, Mi már csak 4 font, 13 font. következésképpen összegezte ez az ember. A hitel körülbelül 8 fontot nyomott. Anton Mihajlovics kiköpött. Azt mondta E. Megint kiköpött, megint azt mondta E. Megint kiköpött, megint azt mondta E. Azzal elment. Le van ejtve. Menjen Isten hívében. Beszélek inkább így a Pavlovicsról.
Ilja Pavlovics 1893-ban született Konstantinápolyban. Még kiskorában Pétervárra költözött, ahol a Kirocsnaja utcai német iskolát végezte el. Majd valamilyen boltban dolgozott, majd a forradalom kitörésekor emigrált. Menjen Isten hírével. Beszélek inkább Anna Ignatjevnáról. De Anna Ignatjevnáról azonban nem olyan egyszerű beszélni. Először is nem tudok róla semmit. Másodszor most leestem a székről és elfelejtettem, mit akartam mondani. Beszélek inkább magamról. Magas vagyok, erős, okos, ízlésesen és elegánsan öltözködöm. Ja. Nem járok lóversenyre, nem iszom, és vonzódom a hölgyekhez. És a hölgyek sem kerülnek engem, sőt, szeretnek velem sétálni. Szeretném, Izmailovna jó párszor meg is hívott. Még Zinaida Jakovlevna is azt mondta, hogy mindig szívesen lát. Marina Petrovnával pedig volt egy vicces esetem. És éppen ez az, amit el akarok mesélni. Az eset teljesen hétköznapi, mégis egészen vicces, mivel hogy Marina Petrovna nekem köszönhetően teljesen kopasz lett akár a tenyerem. A dolog a következőképpen történt. Elmentem Marina Petrovnához, meg és teljesen kopasz. Hát ennyi. Minden ember szereti a pénzt. Simogatják, csókolgatják, szívközt szorítják, piros kendőcskébe csókolják, védelgetik, mint egy babát. A
Rágyújtasz? Nem. Akkor ide hozzam neked ezt az izét? Nem. Meséljek valami vicceset? Nem. Nem akarsz inni valamit? Nem! Amikor meglátok egy embert, kedvem lenne behúzni egy jó nagyot a pofájába. Annyira jó valaki pofán lenni. Most jött egy vendégem, kopogtat az ajtón. Azt mondom, jöjjön be! Bejön, és azt mondja, Jó napot! Milyen jó, hogy itt van találom! én meg behúzom neki egyet a pofájába. Aztán a csizmámmal egyenesen a lábam. Vendégem összecsuklik a fájdalomból. Én meg a sarkammal egyenesen a szegivel. Értse meg, hogy ne kovályogjon mindenfelé, ahova nem hívnám. Különben meg a csésze forró teával vágják. Annál a konyakos tea. Nem elég, hogy előbb pofon vertelek, a lábadat is ki fogom tépni. A vendég asztalhoz ül, teázik és beszél. A vendégnek hízelek, hogy figyelek, és nagy érdeklődéssel ezeket mondom. Meg hogy nagyon hízelek, és belevelegszik egyre jobban. Én nyugodtan kitöltöm a csésze forró teát, és a vendég pofájában locsantom. A vendég az arcához kap. Én meg azt mondom neki. Nincs már a lelkemben jó akarat. Takarodj a francba. Mit csináltok? Mit csináltok? Szedjetek fel a földre. Ne izgulj! Nem csak befolyt! És hol? No! Itt vagyok a közeledben. Ó, anyám szerint! Hát ez tényleg kitépte a lábát. Kitéptem és eldobtam oda. Hát ez kegyetlenség! Én? Ez kegyetlenség! Semmi! Engedjetek oda! Hozzon meg a valet! Nem húzhatok a korba! Na! Azért fulladozom ebben a ládában, mert vékony a nyakam. A láda fedele be van csukva, és nem engedi be hozzám a levegőt. Itt vagy gazdag! Fulladozni fogok. A láda fedelét akkor segítom fel. Most mit csinálunk vele? Ezzel már nincs mit kezdeni. Szerintem egyszerűen folytsuk meg. Hallod, gazdag? Hallod engem? Hallgat, te rosszul! Ne aggódj, mi most megfojtunk téged. Fokozatosan fogok haldokolni. Meglátom élet és halál küzdelmét. Természetesen lesz a harc, hiszen egyenlők az esélyek. De a halál győzelme a természetes, a halálra ítélt élet pedig hiába viaskodik ellenségével, az utolsó percig nem adja fel a hiába való reményt. A küzdelemben, úgy most lezajlik, az élet tudja annyi módon cselekedhet. Kényszeríteni el a kezemet, hogy nyissam fel a láda fedelét. De én akkor sem fogok. De megkezdődött. Már nem kapok levegőt. Végem van, ez világos. És semmi fenkről nem jut az eszembe. Megfulladok. Na ez meghalt. Nincs már a lelkemben jó akarat. Takarodj a francba. Hát megint mit történt? Miért énekelek? Azt hiszem fáj engem. Hát ez különös. Miért látok mindent, amilyen szobában van? Hová lett a lába? Hát ez különös. Úgy tűnik az élet számomra ismeretlen módon legyőzte a halált.
bámulja azt, aki szörnyet hal. De ő is túl kíváncsi volt. Lezuhant és szörnyet hal. Ezután sorra kibukfetszett a harmadik, majd a negyedik, majd az ötödik. Amikor a hatodik is kibukfetszett, meguntam, hogy nézem őket, és elindultam a Marceszkívbe, ahol azt beszélik, hogy kötött sávban játékoztak egy vakemberrel. Egy öreg asszony túl kíváncsi volt, kibukfetszett az ablakon, lezuhant és szörnyet hal. Kihagyott az ablakon egy másik öreg asszony, és kezdte bámulni azt, aki szörnyet hal, de ő is túl kíváncsi volt, lezuhant és szörnyet hal. Ezután sorra kibukfetszett a harmadik, majd a negyedik, majd az ötödik. Amikor a hatodik is kibukfetszett, megudtam, hogy nézem őket, és elindultam a Marceszkívbe, ahol azt beszélik, kötött sávban játékoztak egy vakemberrel. Egy öreg asszony túl kíváncsi volt, és kibukfetszett az ablakon, lezuhant és szörnyet hal. Kihagyott az ablakon egy másik öreg asszony, és kezdte bámulni azt, aki szörnyet hal, de ő is túl kíváncsi volt, lezuhant és szörnyet hal. Ezután sorra kibukfetszett a harmadik, majd a negyedik, az ötödik. Amikor a hatodik is kibukfetszett, eludtam, hogy nézem őket, és elindultam a Marceszkívbe, ahol azt beszélik, kötött sávban játékoztak egy vakemberrel. Meglepő dolog történt velem. Egyszer csak nem jutott eszembe, milyen előbb, a 7 vagy a 8. Átmentem a szomszédokhoz, és megkérdeztem, mit gondolnak ennek kapcsán. Ennyire meg voltam lepve, ahogy ők is, amikor rájöttek, hogy nekik sem jut eszükbe a számos sorrendje. Arra emlékeznek, hogy 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tovább, hogy van arra nem? Elmentünk együtt a Gasztronóm nevű kis boltba. A Domenszkai utca és a Vasszalnyai utca sarkára, és megkérdeztük megrökönyödésünkre a pénztárosnőt. A pénztárosnő szomorúan elmosolyodott, kivett a szájából egy kis kalapácsot, és apró orvozdulatok kíséretében azt mondta. Nem ezt mondta. Azt mondta. Szerintem a 7 a 8 után következik, abban az esetben, ha a 8 a 7 után következik. Megköszöntük a pénztárosnőnek, és boldogan visszaadtunk a boltból. Ekkor azonban újra lekikusultunk, hogy is belegondoltunk abba, amit a pénztárosnő mondott, és az volt a benyomásunk, hogy ennek nincsen semmi értelme. Mit tehetünk volna? Elmentünk a gyári kertbe, és elkezdtük számolni a fákat. Amikor azonban a 6-hoz értünk, újra megálltunk és beszekedni kezdtünk. Egyesek szerint a 7 következett, mások szerint a 8. Sokáig vitatkoztunk volna, de akkor szerencsére az egyik padról leesett egy gyerek, és mindkét oldalt összetörte az állkapcsát. Ez elterelte a figyelmünket a vitánkról. Azután mindenki szépen hazament. És azt álmodta, hogy bokrok között ül. A bokrok mellett pedig elmegy egy rendőr. Kalugin felébredt. Megvakarta a szája szélét, majd megint elaludt. És azt álmodta, hogy bokrok mellett sétál, és a bokrok között egy rendőr rejtőzik. Ott ül. Kalugin felébredt, és egy újságot tett a feje alá, hogy ne nyálazza össze. Majd megint elaludt. És megint azt álmodta, hogy a bokrok között ül, a bokrok mellett pedig elmegy egy rendőr. Kalugin felébredt, és kicserélte az újságot a feje alatt.
majd megint eladom. Eva Lutt is azt álmodta, hogy a bokrok mellett megy, és a bokrok között pedig egy rendőr. Kalugin felébredt és elhatározta, hogy nem alszik tovább, de azon nyomban visszaalszik. Azt álmodta, hogy a rendőr a bokor mögött ül, a bokrok pedig mellettük sétál. Kalugin felordított. Hánykolódni kezdett az ágyban, de már nem bírt felébredni. Kalugin 4 állónap és 4 éjjel egyfolytában aludt, majd az 5. nap olyan vízben ébredt, hogy a lábára a cipőt és mágával kellett felkötni, hogy nehogy leessen róla. A péknél, ahol Kalugin mindig fehér kenyeret vásárolt, nem ismerték meg, és félbarnán csúsztak rá. A közegészségügyi bizottság a lakásszemlék során Kalugin a közegészségre veszélyesnek és feleslegesnek nyilvánította. Ennél fogva felszólította a lakóbizottságot, hogy a szeméttel együtt dobják ki. Kalugint félbehajtották, és kidobták még valami szemetet. Felnőtt idős ember végére képtelen megérteni az